A fekete elnyeli a fényt, és azért, mert elnyeli a fényt, ezért ezek a képek igazából nem a fekete színről szólnak, hanem a fényről, hogy vannak-e olyan állapotok, amikor a fény elő tud lépni. Nem biztos, hogy mindenkinek megjelenik ez a fény, mászkálni kell a képek előtt, a struktúrák hatására előállhatnak fényállapotok ezeken a képeken. Ez a legelső fatábla, ezt találtam az Eprest kertbe, és egy velencei bója, meg egy koponya. ...2002 az első fatáblám, a Képzőművészeti Egyetemen, Maure Dóra osztályába jártam, és akkor volt egy ilyen pici darab fatábla ott, és nem volt számomra megfelelő ez a festészet. Valahogy olyan puhának vagy könnyűnek éreztem, és szükségem volt valami olyan ilyen erősebb anyagra, amit jobban tudok koncentrálni. Mert az a lényeg ezeknek, hogy tényleg koncentrálni kell, mert hogyha megcsúszik a véső, vagy tovább megy a véső, akkor nem lehet javítani. Egy festő el tudja kenni a képét, és ki tudja javítani. Itt én ilyen nagyon piciket már tudok javítani, de igazán nagyot nem. De mindenféle mást is csinálok, mert csinálok installációkat is. Egy-két videómunkát is, meg rajzokat, grafikákat, szitanyomatokat, de így ez mindig visszatér, hogyha valami ilyen komolyabbat akarok. Nem készül sok belőle, olyan egy-két darab egy évben. Ezek most már rétegragasztott fatáblák, amit így vásárolok, mert ezek már nem vetemednek. Itt most ez ilyen nagyon laza munka, nem annyira szigorú szabályok szerint, inkább egy ilyen zenei struktúra. Egy művészettörténész azt mondta, én ezt sosem vettem észre, hogy az én képeimben a különlegesebb, ami nem európai, hogy nincsen kontúr. Például, hogy nézel valamit, és igazából, tehát nincsen meghúzva ez a kontúr, hanem mennek a vésetek, és nincsen igazából széle. Hát igen, most már nem olyan a kezem, mint volt régen, most már sokat erősödött. És aztán utána mondjuk egy kicsit meg is csiszolom. De különböző vastagságú, meg ívű vésők vannak, és hát ez egy fizikai. Tehát viszonylag azért gyorsan megy, mert ez borovi fenyőt. Hát, hogyha nagyon csinálom, akkor mondjuk 2 nap. Ez viszont kemény fadarabokból van így összeállítva. Talált örvény a címe. Itt van egy ilyen örvényes rész, amit a fűrész csinált, és akkor utána ilyen mozaikszerűen összeraktam, és tovább véstem, vagy tovább metszettem. Ez egy metafizikai dolog a feketével foglalkozás, meg én szerintem az egész művészet az. Tehát egy konkrét tárgyasult metafizika. Szerintem annak is, aki mondjuk ezt tagadja, de számomra mindenképp. Azt mondta az egyik barátom, a Vincotto, hogy Szentendrén előbb-utóbb mindenki geometrikus lesz. Én Szentendrén születtem. Azt hiszem, ez egyfajta letisztulás, tehát hogy ez egy ilyen gondolati letisztulás eredményem.
fametszet tulajdonképpen, de hát fametszet és a relief, de persze nincs lenyomtatva, tehát igazából nem fametszet, de mégis fametszet, és nem is szobrász munka, tehát én ezeket táblaképeknek tartom, mert szerintem a festészeti hagyományba állnak, és nem a szobrászatiba. Ez egy lehetőség volt, hogy ide költözhettünk, aminek nagyon örülök, mert én nagyon szerettem Dein Pali bácsit, és nagyon tisztelem is, és sokat beszélgettünk. Ez az ő munkája itt a falon, egy színrajz, amit én mindenképp meg akartam menteni. Tehát tulajdonképpen ez is egy ilyen művészeti munka lett az egész épületnek a rendbehozatala. Ez egy felkérés volt ott a Hubai Jenő téren, egy építész cég, aki kivitelezte egy ilyen 6 lakásos társasházat. Ő kért fel engem, hogy akkor mi lenne, hogyha ezekből a fatáblákból betont csinálnánk. Ez nagyon izgalmas, hogy a betonon is tud-e úgy működni, mint egy fán. Én a 4 öntőformát csináltam meg tulajdonképpen, amit így metszettem a fát, ugyanúgy, és akkor arról szilikon lenyomatot vettek, és utána pedig kiöntötték ilyen speciális betonnal. Ez pedig a kertes átkapitálom volt. A legutolsó teremben volt ez a kicsi fekete fácska, amit a régi művésztelepen egy sajnos elpusztult mandula fácskára ragasztottam, szénrudakat. És ez nyilván az élet, a szén, meg a művészet, mert rajszén, és ez körbe volt kerítve egy lézerfénnyel, ilyen piros lézerfénnyel, ami a kiállítás építők szoktak használni. Tehát az egész művészet egy ilyen bekerített állapot egyébként, hogy kívül áll a való világon, de ebbe a kis állapotba, amiben van, abba próbál így létezni, és hozzászólni a festészetnek a történetéhez.